Hey, szia! Üdv az IKEA-ban! Ma bemutatjuk, miben rejlik az egészséges alvás titka. Megtudhatod, hogyan teheted jobbá a hálószobád, hogy az éjszakáid igazán pihentetőek legyenek. Végül pedig egy svéd ötletet is megosztunk. Átlagosan életünk egyharmadát alvással töltjük. De vajon mi az igazán pihentető alvás titka? Íme néhány tipp tőlünk neked. A legfontosabb a megfelelő matrac, párna és takaró. Ha leginkább az oldaladon fekve alszol, válasz puhább matracot, ha a hasadon, akkor keményebbet, ha pedig a hátadon, akkor közepesen keményet. Vedd még figyelembe a testsúlyodat. Minél nehezebb vagy, annál keményebb matrac biztosítja számodra a megfelelő alátámasztást. Ezért az IKEA hálószoba osztályán próbálj ki többféle matracot, hogy megtaláld a hozzád leginkább illőt. A párnádat is az alvó pozíciódhoz igazodva választ ki, mivel a fejnek, a nyaknak és a gerincnek alvás közben egy vonalban kell lennie. A laposabb párna hason, a magasabb oldalt vagy háton fekvéshez alkalmas. Ezek lehetnek tollal vagy poliészterrel töltöttek vagy ergonomikusak. A takarók közül töltet, toll vagy poliészter és melegségi fokozat szerint is válogathatsz. Egy melegebb takaró télen, egy hűvösebb pedig nyáron biztosít tökéletes komfortot. Az ideális hálószobai hőmérséklet 18 fok körül van. Ha sötétítő függönyt vagy rolót használsz, kint tarthatod a tűző napsugarakat, így megmarad a szoba kellemes hőmérséklete, ráadásul éjjel a külvilág fényei sem zavarják meg az álmodat. Lefekvéshez készülődve az elalvást és az éjszakai regenerálódást segítő melatonin nevű hormon szintjének meg kell emelkednie a szervezetben. Ezért ilyenkor kerüld a melatonin termelődését gátló kék fényeket, helyette válasz tompább és meleg fényű világítást. A mobiltelefonodat vagy tabletedet is inkább tedd el reggelre. A hálószobád olyan békés kis sziget, ahol kellemes hangulat uralkodik. Ezért itt elalvás előtt már csak nyugalmas háttérzene vagy fehér zaj szóljon. A tiszta levegő jobb alvást biztosít. A levegő minőségét szellőztetéssel, légkondicionáló vagy légtisztító használatával jelentősen javíthatod. A Starkwind légtisztító csendes és éjjeli szekrényként is használhatod. A hálószobádban lágy, megnyugtató színek vegyenek körül, a környezet legyen szellős és rendezett. Így semmi sem fog megzavarni, reggel pedig frissen és kipihenten ébredhetsz. Hozzánk hasonlóan a svédek is a természetben élvezik leginkább a nyarat. És egy friss levegőn eltöltött nap után a nyugodt éjszakai alvás is garantált. Te is kipróbálod? Hey do! Viszlát legközelebb! IKEA.